Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket ismételten a mi Úrunk Jézus Krisztus nevében. A mai Isten tiszteletünk címe, akiket én szeretek. Jelenések könyvének a 3. fejezetéből a 19-21. verszakig tartó részt fogom felolvasni, és erről fogok beszélni nektek. Akiket én szeretek, megfedtem és megfenyítem. Légy buzgóságos azért, és térj meg. Íme az ajtó előtt állok, és zörgetek. Ha valaki meghallja az én szómat, és megnyitja az ajtót, bemegyek ahhoz, és vele vacsorálok, és ő én velem. Azt mondja, hogy akiket én szeretek, megfeddem és megfenyítem. Isten mindenkit szeret, de ugye aki nem követi őt, azzal nincs kapcsolata. Tehát nem tud rajta segíteni. Azt mondja, hogy térj meg, fogadj be az életembe, és az én fenyítéseim, ha netán eltévejedsz az útról, azok tanító jellegűek. Azokat el kell fogadnod. Tehát az ő terelgetését, ugye a fenyítést azt úgy kell érteni, hogyha valami hibát követsz el, megtértél az útban, mert itt arra szólít fel, hogy térj meg, hogy szerethesselek, azt mondja. És ha akkor hibát követsz el, amikor már megtértél, mert ember vagy, megbotlik az ember. Akaratlanul is. Ugye olyan nagy a kísértés a világban, hogy megbotlik az ember. Ilyenkor vissza kell térni, ilyenkor ő visszaterel. Egy kicsit megpofozgat, kicsit megfenyítget, ahogy a profétának mondja. És azt mondja, légy buzgóságos, és térj meg. Újra térj meg akkor. Meg kell újra térni. Tehát egy nagyon fontos dolog, hogy attól, hogy valaki megbotlik, attól még nem veszít el mindent, csak akkor, ha nem megy vissza az útra. De azt mondja az Atya, hogy én visszaterellek téged, de újra meg kell térned akkor. Ismételten, hát hiszen, hogyha egyszer már megtértél, befogadtál az életedbe, és utána valamiért elfordultál tőlem, és én terelgetlek vissza téged, akkor újra meg kell térned. Hát hiszen én jót akarok neked, én szeretlek téged. Az, aki elterelt az én utamról, a szeretet útjáról, az nem szeret téged, az a sátán. Ő a vesztetet akarja, én meg nem a vesztetet szeretném. Én azt szeretném, ha örök életed lenne. De ahhoz, ugye, végérvényesen be kell fogadni az életedbe, azt mondja. Isten. Végérvényesen. És amikor már elküldöm, vagy most már elküldte a fiát, azt mondja, onnantól kezdve őt kell befogadnod. Mert ő a megváltód. Ő azért küldtem el őt, és ő azért ment le a fizikai síkra emberként, húsvér emberként azért született meg, hogy elvegye a te bűneidet. Mert csak ember veheti el az ember bűneit, miután ember hozta be a világba. Hogy megváltson téged, örök életed legyen, feltámasszon téged. Ezért küldtem le őt, és ezért ment tőle. És ő elvette a te bűneidet, előre meg is halt érte, de Istennek a szent lelke feltámasztotta a harmadnapon örök életre, hogy lásd te is, és mindenki, hogy aki megvallja az ő fiát, az élő Isten fiának, a Krisztusnak, a megváltónak, átadja neki, befogadja az életébe, átadja neki a bűneit, az örök életet nyer. De ha letérsz erről az útról, többször is mondja egyébként Jézus és Isten is, hogy akkor az Ószövetségben, és ugye Jézus itt az Új Szövetségben már, hogy akkor én vissza foglak terelni téged, mert nekem adott az Atya téged. Nem foglak átengedni neki, az Atya nekem adott, az enyém vagy, az atyái vagy, és aki egyszer az atyáé, azt nem engedi az Atya a sátánnak vissza.
Tehát akkor lesz egy kis adok-kapok, már mint én adok, te pedig kapod, és megmutatom neked újra a helyes utat, de ha már egyszer elhajoltál, újra meg kell térned, újra be kell fogadnod engem az életedbe. És azt mondja, ha ezt megteszed, akkor ott állok az ajtód előtt egyébként is, már hogyha ha késztetést is érzel arra, hogy jó útra térj, azt mondja, ott állok az ajtód előtt és zörgetek. Hát engedj be, és akkor együtt leszünk. Te bennem leszel, én benned leszek. És lélekben egyé válunk. És akkor egyé válsz az atyával is. Ugye? Mert Jézus folyamatosan kijelenti, hogy az atya és én egy vagyunk. Én és az atya egy vagyunk. És akkor már a szentlelket is befogadod. És valamilyen módon, amíg teljesen ki nem tisztít téged az Úr, ez esetben ugye az Úr már Jézus Krisztus, tehát amíg meg nem tisztít teljesen a bűneitől, addig még csak valószínűleg részlegesen működik benned a Szentlélek, de aztán amikor már teljesen oda teszed magad Jézus Krisztusnak, az Atyának a szolgálatára, akkor teljesen ki fog bontakozni belőled a Szentlélek. Tehát be kell fogadni az Urat, azt mondja, hogy együtt vacsorálok veled, ha befogadsz, és te meg én velem. Hát ugye ez mit jelent? Ez azt jelenti, ugye, hogy mint ahogy már mondta a Jelenések könyvében is, hogy aki szereti az én fiamat, ugye azt én is szeretem, elmegyünk ahhoz, és nála lakunk. Hát beköltözik az életedbe, minden nap veled fog lenni. Azt jelenti, minden nap veled lesz az Úr. Nem lehet hiányérzeted semmiben, mert az Úr minden szükségedet, fizikai, lelki és szellemi táplálékodat megadja. Hát itt a vacsorálásnál nem fizikai ételekkel persze gondolni, amikor itt ezt a példázatot mondja, hanem a lelki táplálékot adja meg neked. És a szellemi muníciót ahhoz, hogy tovább haladhass az örök élet felé. És meg is maradj benne. Ez nagyon fontos. Tehát nagyon fontos, hogy meg kell maradni benne. És ha már nem, akkor vissza kell térni az Úrhoz. Mert előfordul, mondom, emberek vagyunk, megvoltunk, előfordul, hogy újra meg kell térni. Akkor újra hittel, reménnyel be kell fogadni az Urat a szívünkbe, bocsánatot kell kérni a kihajlásunkért, az elhajlásunkért, és ő visszafogad minket. Mert az övéi vagyunk. De az övéi csak azok, akik követik őt. Akik eleve elutasították, azok, sajnos ugye az a 2/3 rész, az ugye a pokolban végzi. Tehát örök kárhozatra fog jutni, és az 1/3 része pedig, ahogy mondja az írás, megpróbáltatások után, mert Isten meg fog próbálni, Jézus Krisztus is megpróbálja, be fog jutni a mennyországba, örök életre. De mondom, ahhoz az kell, hogy bármi történik, nem kell Isten fenyítéseitől félni, hiszen nem azt jelenti, hogy oda meg egy furkó és agyonver. Nem ez kell. Ez azt jelenti, hogy valamilyen leckét fog adni neked, megleckéztet. Egymással is teszik az emberek, hogy megviccelik, Isten meg megleckéztet, azt mondja. Jézus Krisztus azt mondja, akkor megleckéztettek. Megpróbálnak. Azért, hogy bizonyítsd be, hogy te valóban hozzám tartozol. És addig terelgetlek, amíg ezt be nem bizonyítod, és meg nem történik a visszatérésed. De ha te nem akarsz, akkor, ahogy itt mondja a Jelenések könyvében, ha nem akarsz visszatérni, akkor viszont ki kell, hogy írjanak az életkönyvéből. De én arra buzdítalak téged, azt mondja Jézus, hogy térj meg inkább. Térj vissza hozzám,
és én is visszatérek hozzád, az Atya is visszatér hozzád, a Szentlélek is visszatér hozzád. Tehát nem dől össze a világ, amikor rájön az ember, hogy valami butaságot csinált, akkor hittel bocsánatot kell kérni Jézus Krisztustól, meg kell vallani azt, hogy milyen bűnt követtél el, és vissza kell térni, és ő visszafogad, azt mondja. Visszafogad. Nem kell hallgatni az ateista és alangyos keresztény beszédekre, nem kell hallgatni. Ugye az ateisták, akik tagadják Isten jelenlétét, azért tagadják, mert azt mondják, akkor nincs semmilyen erkölcsi következménye a cselekedeteimnek. Ezért nem kell nekem Isten. Nincs. Majd én Isten leszek akkor, ha én az akarok lenni. Ezt mondja, erről lesz majd egy videó, ezt mondja a New Age-ben, ugye, Isten, a sátán, hogy te vagy Isten. Isten nem létezik, te vagy az Isten, te leszel az Isten. De hát ezt, majd erre kitérünk külön. Ez egy szélhámosság. Az sem igaz, amit a katolikus egyház mond, hogy Isteneké válunk akkor, ha egyesülünk Jézus Krisztussal és az Atyával. És soha nem leszünk Istenek, Isten fiai, mert Isten teremtményei vagyunk, és ha őt elfogadjuk, akkor ő lesz a mi atyánk, és mi meg leszünk az ő fiai újra. Mert tulajdonképpen azok vagyunk, csak miután megtagadtuk őt, így már nem. De ha visszatérünk hozzá, akkor újra Isten fiai leszünk. De mi nem leszünk Istenek. Soha. Tehát ha valaki ezt állítja, köszönöm, ott kell hagyni. Mert az a pokolra vissza valaki ilyesmiket mond. Nem szabad hinni a hamis beszédnek. Ki hallja meg Jézus Krisztus szavát? Akinek van füle. Kinek van füle? Aki nem a saját akaratát akarja mindenáron érvényre juttatni, ugye ezek a New Age mozgalmak, a szentségfejlesztő tréningek. Én is csináltam valamikor, csak a különbség annyi, hogy én belevittem Isten jelenlétét. Ne a saját akaratodra hallgass, azt mondja a Szentírás, azt mondja Jézus Krisztus, azt mondja az Atya, a Szentlélek is ezt mondja, a proféták is ezt mondják, hanem Isten beszédére hallgass. Mert ő pontosan megmutatja neked, hogy mi a jó neked. Mert ma ugye azt mondja az ateisták és a New Age, hogy az a jó, amit én akarok. Én tudom, hogy az a jó nekem, nem mondja meg Isten, hogy nekem mi a jó. De hát az a jó, hogy pokolra kerülsz, mert megtagadod őt. És utána meg a tűznek tovább örökre. Ez miért jó neked? Nem jobb a fényben élni, szeretetben élni? Jézus Krisztusban, az Atyában, fent a mennyországban, a Szentlélekben, minden. Hát a legcsodálatosabb dolgot akarja Isten biztosítani neked. Hát annyira szeretek, hogy mondtam a fiamnak, menj le fiam, hát vágj rendet már el a földön, és hozd haza a tiédet, neked adom. Neked adom, hozd haza őket. És tényleg így van, hogy tolja ki az időt, mert szeretné, ha minél többen megtérnének. Mert abban gyönyörködik, ha a gonosz megtér. Nem abban gyönyörködik, ha gonoszságot csinál, hanem ha megtér, abban gyönyörködik, mert akkor örök élete lesz ő benne, és az ő fiában, és a Szentlélekben. Ő abban gyönyörködik. Itt is azt mondja, hogy akkor tulajdonképpen azt fejezik, hogy egyé válunk, hogyha te beengedsz az életedbe, és minden nap megkapod a táplálékot tőlem, a lelkit és a szellemi táplálékot. És ez az előző részemben már mondtam, vagy többször is, meg még mondani fogom,
akkor nem kell futkosnod, szellemi táplálék után nem kell szomjúhoznod, hiszen Jézus maga a forrás, az étel és az ital forrása. Ő elveszi a te éhségedet, és elveszi a szomjúságodat az igaz beszéddel, az igazsággal. És örök életet ad neked. Meg kell fogadnod őt az életedbe, meg kell térned, buzgósággal azt mondja, hirdetned kell Isten beszédét, amíg lehet, addig hirdesd, ha nem lehet, akkor is. Azt mondja Pál apostol, olyan nincsen, de én amíg lehet, azt arra értem, hogy az utolsó időkben, tehát már a mai időkben is nagyon sok probléma van, hiszen egyre több ugye, európai országban és tengeren túli afrikai vagy arab világban is ugye, a keresztényeket nem engedik szóhoz jutni. Már Európában is. Már Európában is. De azoknak, akik hittel, valósággal megtérnek Jézus Krisztusban, azoknak nem lehet bajuk. Most már nem lehet, azt mondja, mert megvédelek. Jelenések könyvében világosan leírja, és leírja az Ószövetségben is már előre. Ugye? Több videóban is említést teszek erről. Tehát meg kell fogadnod az életedben, vissza kell térned az Úrhoz, mert elszakadt, minden ember elszakadt Istentől, az Atyától és Jézus Krisztustól. Minden ember elszakadt. Ádám után és Éva után. Tehát buzdítanak arra ismételten, hogy fogadd be az Urat az életedbe, a mi Urunkat, Jézus Krisztust, és akkor befogadod az Atyát is és a Szenteltet is. Minőségben egy más életed lesz, egy boldogabb életed lesz, hiszen az egész lelkületed szeretettel lesz tele azáltal, hogy az Atya is és Jézus Krisztus is benned van, és ezáltal a Szentlélek is. És én azt kérem mennyei Atyámtól, hogy segítsen neked abban az ő határtalan szeretetével, hogy eljuss az ő fiáig, és töltsön be téged az ő szent lelkével, az ő fia, Jézus Krisztus nevében kérem. Ámen. Nagyon köszönöm, hogy ismételten velem tartottatok, és meghallgattátok ezt a kis előadást. Mivel búcsúzhatnék? Hát búcsúzunk ezzel a szakasszal. Légy buzgóságos azért, és térj meg. Kiegészítem annyival örök életre. A legközelebbi viszontlátásra.